Odysseus pontosan tudta, hogy a Palladiont több lépcsős biztonsági rendszer védi. Lézernyalábok sokasága ölelte körül a szobrot, amit önök szabad szemmel nem látnak. De Odysseus pontosan tudta, hogy ha egy kis lisztet fúj a levegőbe, akkor láthatóvá válnak a lézernyalábok. Ezért lisztet fújt a levegőbe, és a lézernyalábok láthatóvá váltak. A bonyolult biztonsági rendszeren Odysseus megpróbált áthatolni. Igen ám, de tudta, hogy a Palladiont egy másik rendszer is védi, egy nyomásérzékelő riasztó, ezért Indiana Joneshoz hasonlóan magával mint egy pontosan ugyanolyan súlyú, korintoszi mintájú téglát kicserélte a Palladionra, és elhúzott. A lézerek hazamentek, nagyon közepettek. A harc tovább folyt, mert még a másik feltétel nem teljesült. Meg kell halni a Párizsnak. Na ez volt a nehezebb.